Sziasztok! Ez az Egyiptológia második adása, és Sú Istent ismerjük meg. Sú levegőisten a Heliopoliszi Enneadnak a tagja, és Atum ősisten teremti meg. Felesége és testvére Tefnut, gyermekei Nút égistennő és Geb földisten. Fő kultuszközpontjában osztozott hitvesével. Az ősi város neve Najtahut volt, más néven Leontopolis vagy oroszlán város, mely elnevezést a görögök adták az oroszlán formában tisztelt két istenség után. A mítosz szerint az oroszlán kölykök, miután felnőttek, a kelet és a nyugat horizontjának védelmezői lettek. A hímoroszlán Sú és a nőstény Tefnut volt. Ez látható Ani papiruszán és Tutanhamon fejtámaszán is. Piramis szövegekben és koporsó szövegekben is már megjelenik Sú isten, de kultusza csak biztosra az új birodalomtól mutatható ki. Fő ábrázolása férfi alakban látható, magas tructollal a fején. A bal kezében az A hieroglifát tartja, a jobb kezében az uaszjogart fogja. Az A hieroglifa jelentése élni vagy élet. Az uaszjogar egy hatalmi szimbólum, melynek alsó része villás végben végződik, a tetején pedig egy szét állatfej látható. Sú nevének a hieroglif átirata látható a képen, melynek egyiptomi olvasata Sú. Az első hieroglifjel egy structól, Sú hangértékkel, a második egy fürcsibe váv hangértékkel, és a harmadik egy isten determinatívum. A Sú szó jelentése üresnek lenni, de azt is jelenti, hogy felemelkedik, felkel. Sú a mitológiában több szerepkörben is megjelenik. Az egyiptomi mítosz szerint Sú karjaival alátámasztja Nút égistennőt, a lányát, hogy Geb földistentől külön válassza, mivel úgy tartották, hogy Nút lenyelte a csillagképeket, és erre Geb megharagudott. Jellegzetes egyiptomi motívum, hogy Sú karjaival tartja az eget, a lányát, Nút égistennőt. Ez a híres Greenfield papiruszon látható. Az Óbirodalomtól kezdve fényként is tisztelték, és még Echnaton fáraó is tisztelte, és úgy tartották, hogy a napkorongban lakik. Pozitív és sötét oldala is volt. Több istenség közül ő volt az egyik, aki Ré napistent védelmezte a gonosz Apophis kígyótól, de úgy is tartották, hogy az alvilágban egy kivégző részleget működtet. A túlvilágon, az igazság csarnokában 42 bíró volt, és ő volt az egyike, akinek feladata az volt, hogy a romlott lelkeket megkínozza. Szerepet kapott a mindennapi vallási rituálékban, és a mágikus szövegekben is megidézték, mert úgy tartották, hogy Sú istennek a mérge képes a démoni fenyegetéseket legyőzni. Az amuletteken térdelve és az eget felemelt karokkal tartva látható. Sú a levegő isten, az ég és a föld közötti térséget képviselte. Ő volt az az atmoszféra, aki képes volt az ég súlyát is elviselni. Ugyanakkor a Ré napistennel is kapcsolatba hozták, és így a Sú szó jelentése bővült azzal, hogy nap és napfény. Az egyiptomiak úgy tartották, hogy ő nélküle nem jöhetett volna létre az élet, mivel ő volt a levegő, és ő volt az, aki az univerzumot megtöltötte az élet lehelletével. Köszönöm a figyelmeteket, és ha tetszett, gyertek máskor is!